Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban elkezdem a focis kártyás posztolgatásokat. Lesz itt olyan, hogy melyik a jobb focis, de majd posztolom azt is. Először itt lenne az albumom, így ilyen. 10 per mennyi, írjátok le kommentben. Na nézzük a focis kártyákat. Itt az elején vannak a legjobbak. Itt van itt vannak a legértékesebbek. World Cup, World Cup, World Cup, World Cup. Csomó, majdnem egy oldalnyi World Cupom van. Meg ott van egy Haaland is. Na, itt a következő oldalra, itt egy Ronaldo. Hogyha tavaly gyűjtöttétek, akkor szerintem mindenkinek van olyan. Itt is még egy Haaland. Aztán bölgejtős kártya. Dibusz. És egyenlőre itt tartok a jobbaknál, megint egy Haaland, egy Luka Modric, itt már minden van, de menjünk egy kicsit hátrébb. Most jönnek az olyan nem ugyanolyan, nem annyira jó értékes. Tehát egy ilyen, egyenlőre eddig tudtam csinálni. Vannak egy ilyenek vannak. Itt ilyenek vannak itt, ami tavalyról, például egy ilyen, vagy egy ilyen. Nézzük. Itt kb. Majdnem csak tavaly van. Ez is tavalyi, vagy nem, ez nem tavalyi. De azt azért raktam hátra, úgy, hogy Mbappé, de sajnos egy kamukártya. Na, és itt vannak kicsit érdekesebbek. Szalai Attila. Itt is, ezt nem tudom, hogy mennyire értékes. Meg itt vannak még ilyenek, Sallai Roland. Vannak ilyen, hát ez annyira nem érdekesek. Tudom. Itt is vannak, itt van Pepe. Itt is mindenki meg tudta szerezni. Tavaly gyűjtötte a focis kártyákat. Hát itt minden Lidl-is volt. Itt is kb. Csak Lidl-is van. Itt is csak Lidl-is van. Itt van 2 darab ilyen kamukártya. Hát itt már 25-ösek. És végén még lesz egy meglepetés. Itt ezek még, ez 24-es, ez is 24-es, többi mint 25-ös, és a végére itt van itt egy ilyen Haaland. Egy ilyen nagy Haaland.